Hello, hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit, hello és hello, ismét én Weber vagyok, és ez itt a Precinct nevezetű játéknak a demója. Az egyik ismerősöm régebben ajánlotta, most a Next Festen is kint volt, ha jól tudom, meg jelenleg is elérhető ez a demo, de én fölkerestem a fejlesztőket a Rölkiden, és tőlük kértem egy demót, hogy ne csak a Next Festen tudjak vele játszogatni, hanem igazából bármikor, és ők úgy gondolták, hogy adnak is hozzá egy hozzáférést, úgyhogy megnézzük, hogy milyen a game. És kontrolleres, úgyhogy nem hiszem, hogy sok jóra kéne számítani. Principben is voltak problémáim, de ez egyéni szocpolitikás probléma. Úgyhogy remélhetőleg nem fog nagyon akadályozni. Nyelvben nincs magyar. Change. Ez koncert, jó. Aki Twitch-en nézi ezt az élőt, az, és nem tette, akkor kövessen be, nézze a névjegyzéket, ott vannak további linkek a YouTube-omhoz, meg a többi social platformokhoz, meg a Discordhoz. Érdemes csatlakozni a Discordunkra, jelenleg nem éppen aktív, de hamarosan az lesz. És hogyha lesz közös játék veletek, akkor majd ott lesz kihirdetve, úgyhogy érdemes. Meg lesznek szavazások, vannak új imótok, meg hasonlók, és kb. Ennyi. Üdvözlöm a VOD-nézőket is, közöttetek is, aki nem feliratkozó, az nyomjon rá a feliratkozásra, nyomjon meg a csengőt is, ha úgy van, nyomjon egy lájkot, vagy akár diszlájkolja ezt a videót, és írjon kommentet, hogy tetszik-e neki ez a játék, vagy menjek el a picsába, és ne játszak ilyenekkel, mert katasztrofális. Már megértem, hogy van olyan is, de egy megosztást is nyomhatsz, mert ingyért van az egész, úgyhogy igen, szerintem rányomunk a play-re, és induljon el az Agameszko. Welcome to Averno City. It may look peaceful from here, but trust me, it's rotten to the bone. That's where we come in, Averno's finest. We swore an oath to protect this city, to look out for the citizens walking those streets below. There's bad guys, and there's good guys. And then there's us, all balancing on a knife edge, fighting each other just to survive. But it's a fight we're losing. And everybody knows it. We're understaffed, underpaid, and overworked. Worse than that, we got targets on our backs, and every low-life punk and thug thinks they can take aim. Heck, a few of us might even deserve those targets. Not all of Averno's finest are that fine. We got our fair share of rot, too. What good is an oath of honor if you got no honor to betray? But me, I believe in the badge. That chunk of metal means something. And hey, some days the good guys come out on top. But most days not so much. All the while, the fight rages on. The lucky ones get a flag and a plaque. The unlucky ones get a flag and a 21-gun salute. Why do we do it? Truth is, for some of us, it's all we know. But for others, it's in our blood. And they remain at large. Chandler, Sayers, you're covering downtown. Keep 'em peeled. These guys are no joke. You got it, boss. All right, I know you're dying to get out there. Can't wait.
But before you all charge into the blue, I want to introduce you to our newest tender lamb fresh out of the academy. Bah! Where's Bo Peep when you need her? Yeah, I could tell you where she was last night. This officer graduated from the academy at the top of his class. Yeah, that and 50 cents will get you a cup of coffee. And Nick Cordell Jr. What? No way. will obviously have some big shoes to fill. Jesus, what the... Seriously? They assigned him here? Kowalski, if I may, I don't have to tell anyone in here about the late Chief Cordell, his stellar record, the respect you had for him, his untimely death. I especially don't have to tell Recruit Officer Cordell, who's lived with it every day of the last 5 years. But there is one thing I do want to remind you of. Every single one of you took an oath to protect this city, its residents, and your fellow brothers in blue. That's what matters. I don't care what your last name is, who your daddy was, or who you hang out with on your day off. Our worth comes from what we do, not who we know. I want you to welcome Officer Cordell, but I'm not asking you to take it easy on him. On it. Or hard on him. He's a cop, just like you, just like me. We're the ones out there making the hard choices, and those choices are what make us who we are. And Cordell, you're gonna have to learn the streets and the precinct the same way these mooks did. Are we clear? Yes, sir. Crystal, sir. Absolutely, sir. Thank you, officers. Watch Commander. Appreciated, Chief. Sergeant Kelly, Yeah, boss? the rook's with you. I pulled the last one. Why do you think I'm giving you this one? Because I did something in a past life? You did something. I'll alert the media. All right, squad. Let's get out there and make Averno City proud. Yes, ma'am. Time to pound pavement. Come on, Rook. Let's go for a drive. I guess we better earn our paychecks. Hold. Welcome to the ACPD, kid. Time for our first mission, sustenance. But, you can drive. My hip's been acting up lately. Oh, and, don't worry about the fellas. They like to act tough, but that's just 'cause they don't have my natural good looks and winning personality. Mindenkivel lehet interaktolni. Sokkal lesz. Arra hol velünk? What drive? Igen, ez a fék. Igen, gondolom ez a... Igen, ez a kiszerelőbbé a kézi. Okés. I bet you learn all kinds of fancy driving at the academy, but for now, let's just take it slow and steady. Don't want to scratch the paint job on your first day. Swing by the hot dog stand in Chinatown. There's a parking bay there. Na, pirosba mentünk. Mindegy, ez... Chinatown. Good job, rookie. Time for some chow. Ha miért nem álltunk beljebb amúgy. Kicsit beljebb állok. Így. Olyan kicsit ilyen GTA vibe. GTA There it is. vibe van. Tube steak.
Breakfast of champions. How'd you take yours, kid? Work. Just... The works. A maximalist. I can respect that. What's the damage, Fareed? Leo, my friend, for you, no charge. Fareed, you old softy. You earn that tip every time, don't you? Ah, breathe it in, kid. Best part of the day. Besides, you can't patrol on an empty stomach. You know, your old man liked his dogs too. Ah, of course you do. We came up through the academy together. Took different paths when we got on the force, though. He wasn't gonna let anything get in his way. And me, well, let's just say, water finds its level, and my level is, easy mode. Central to all units, bank robbery in progress. Mercer ACB Bank on Mercer Street, shots fired. Ah, Christ on a crutch. Another beautiful moment ruined. Oh well, that's what they're paying us for, right? LB, make us LB. Valamelyik felső. Central, this is Unit 84, responding code 3. Megvan. 10-484, be advised, suspects are heavily armed, approach with caution. Okay, kid. You wanted the real deal? This is it. Bankrablás? Szétbasztuk a rendőrizét, Gordont, mindegy ez. Aha, ezt láttam. LT sát, igen, az a másik felső, LB... Nem, LT aim. A felső, igen, a másik lövés, LB... Aztán az alsó... Az alsó, be a cover, change weapon. Aha. Felső, alsó, igen. Jó. Now remember, they get one warning. If they don't throw them down, we take them down. Get ready. Police! Freeze! Drop your weapons! Morons! Doesn't look like they're gonna give us a choice. Light them up! Van egy kis elsegítés. Suspect is down. This is Bree Bookman in the ACTV Eye in the Sky, the #1 news chopper in Averno City. We're downtown where police are engaged in a fierce shootout following yet another bank robbery. It's not clear yet whether this is the notorious August gang or... hold on, there's movement at the back of the building. More criminals coming out, they're boarding a vehicle. It's a dark van and it... oh my goodness! Keep it tuned to ACTV, folks. Looks like we're in for a police pursuit. You're too far away. Let's go, let's go, let's go. Call backup need, igen. Ez a felső volt talán, igen. Mit kell hívni? Pedig át kell nyomni, hello. Hoppá. Jaj, aha, fölül megvan. És
akkor így, hogyha utolértük, akkor most megvan a 2, és akkor tudok hívni helikoptert. Hoppá, az baj. Suspect KIA. Dispatch to 84. Don't forget to make the caller. Close the gap, Booch. Megálltak itt bent. Te az beragadt. It's a flame out! Voice order. 84 to Central. We got a 10:15. Pursuit has been terminated. Copy that, 84. All units stand down. I repeat, stand down. Whew! You did good, kid. Not everyone handles a pursuit like that on their first day. '84 to Central. We got a 10:15. Pursuit has been terminated. Copy that, 84. All units stand down. I Shit. repeat, stand down. Whew! You did good, kid. Not everyone handles a pursuit like that on their first day. Come on, Cordell. There's someone I want you to meet. Jaj, ó, ki lehet törni azt a kis falat, jó van. Adunk szépen vissza a ösre. Azok, akik kiesnek, azokat nem kell megfogni. Azokat nem kell. Jó, na menjünk szépen vissza. Eligazításra gondolom. Ja nem. De kell. Mean Gene? What's today's major malfunction? Oh, the usual. Misfiled evidence, sloppy dockets, illegible handwriting, contaminated evidence. I'm surprised some of your friends here made it out of grade school. Cordell, meet Eugene, our evidence guy. Eugene Papadopoulos at your service. Did Kelly try the old "you drive, my hip hurts" routine on you yet? Hey! Thought so. He doesn't tend to lift a finger unless there's a gun drawn or a chance he might get pizza. Anyway, my job's to know where everything is, which basically means tracking down whatever you humps misfile, mislabel, or otherwise misplace. We do our best. Oh, I'm well aware of this unit's, limitations. Anyway, when you collect any evidence, you come see me. I'll make sure it's safe. You're a peach, Gene. Never change. Wasn't planning on it. All right, kid. You did good today. But that won't mean a fart in a windstorm tomorrow. I'm out of here. I'll see you in the morning. Unless I die in my sleep. God, that sounds pretty good, doesn't it? Megadott a shift. Küldök. Ja, el kell menni az asztalunkhoz, és le kell adni a napot. Ne féljünk izének. Szélviharral szemben ne féljünk, hogy mi a fenét mondott. Megint egy brick. Morning, Cordell. Tidy work yesterday. Keep that up and you'll be leaving Kelly in the dust before he even has time to retire. Love you too, Kowalski. I know we dropped you right into the thick of it on your first day, but fundamentals are important too. What she means to say is that parking tickets are how the city pays the bills. Come on, Kelly, you know that isn't true. This city hasn't paid its bills in years. Regardless, today is gonna be about old-fashioned police work. You're gonna walk a beat and maybe straighten out a little bit of this bent old city. Check your handbook for the violations to look out for. Open handbook.
Ó, igen, itt van a handbookunk. Itt ez a handbook. Shift log, Shift 1. Loading. Batman. Check ID. Na menj már! Az... Kb. Mint Let's go a clean up the szimulátor. streets. Mint ez a police szimulátor, kb. Olyan szintű genyó. Az nem gyenge. Nem lehet vele tarkolni, gondolom ez a demo verzió véget. Igen. What details? There is 6 type of parking solutions. Let's go find some parking violations. Igen, és azt hogy csináljuk? Be a There are kocsiba. 6 different parking violations to look for. Blocking a hydrant, parking in the opposite direction of traffic, too close to a crossing, or on the sidewalk. Oh, and of course, parking in the no parking zone. Oh, and don't forget expired parking meters. Just be sure a vehicle is parked illegally before issuing a ticket. You can't take it back. No parking zone, ez... Aha. Na most miért nem lehet ideálni? Lehetett. Parkolót nem látok ezen az oldalon. Innentől kezdve biztos, hogy nem a parkolólával lesz itt a probléma, hanem azzal a kis pirossággal ott. Good job. The handbook shows all the violation types. Come on, let's check some parking meters. Most megyünk a parkolólásokhoz. People are allowed to use parking bays until the meter expires. When you inspect the meter, 0 minutes remaining means it has expired. It's worth checking the meters at bays that are in use. There's a lot of people who don't like to pay their dues these days. Oda megyek, igen, ez még igen, ez jó. Ez is jó. Hát, ez már nem. Is it expired? Give him a ticket. Meter expire. Hey, you're getting the hang of this ticketing. Ennyi mindegyikről egyet izélünk. Gyere You'll már. come across different crimes as you walk your beat. You could be issuing parking tickets one minute and chasing an armed thug the next. My advice, be prepared for anything. Litchfield. Will you look at this? Write them up. Na. Ő neki ugye mit is kell írni? Hát mit kell? Mountain sidewalk. Hát persze, hogy azért mondtál. Most a Windows, jó, azért annyira nem. Got eyes on a vandal. Go handle it, kid. Vandal at work in my patrol sector? Copy that, 84. Igen. Crime deals. No force. Restraining force. No later force, later force. Itt ez van írva a handbookba. Hogy nem... Ugye nincsen... Hogy is mondjam, hogy nincs intézkedés, vagy ha intézkedünk, akkor csak ugye, papír. Restraining force, ez már egy erősebb beavatkozást igényel.
De mégse olyan nagy. Graffitizik? Megadtam Issue magát. the fine and let's get out of here. Check. Oh no. Arrest. Let's go. Vandalism only warrants a fine, rookie. Excellent. That handbook will help you stick to the rules. Pant issues. You Jó. should check for any more spray can bandits nearby. Graffiti is a type of vandalism, and only warrants a fine. Picasso there surrendered as soon as he saw us, so we didn't need to arrest him. That said, some criminals like to try their luck. They might throw a few punches, or they might take off. Both of those are arrestable offenses. Even if the initial crime only warrants a fine. Once a perp commits an arrestable crime, you gotta make the arrest. There's one. You know what to do. Hoppá. Hey. Button. Lock. És attack. Whoa! Got a wild one here. Try to restrain him. That's enough. Hoppá. No. Ez a blokk. Melyik az ütés? Nem? Kapta. Nyomja neki a izét. No false. Hát nem, őt szuszpektelni kell. Call an Mert escort rendőre unit to take támad. our suspect to the precinct. Sokkal unit. Ja, már jön is a unit, jó van. Let's walk back to the station, but keep our eyes peeled. Azt elkulta. We have a A graffiti rendőr vandalism down csajszi. here. Dispatch to 84. Message received. Ott van valami. Bent. Hey, you! Hogy kell felugrani? Nem? Ja, itt megvan. Get after him! Megadja magát. Mi volt nála? Mit csinált? Molesztált a nőket? Evidence arrest. Hát szerintem vandalizm. De mit? Nem láttam semmit, hogy mit csinált volna. Background. Evidence arrest, vandalizm. Ja, hogy ez körözött. Ha körözött, Might as akkor... well escort this brain box ourselves. Na, üsse nekem még egy pár embert. Quit struggling. Ó. Pont a rendőrségnek csináltad, haver, hát. Jesus. Ennyi eszet hogy lehet? Hova kell vinni? Fölveszük az adataidat, és holnaptól már Rózsika vagy. Nem tudom, Sing, Nick,
recorder. És már viszik is. 32. Jól, shift deck. Következő nap. Amúgy amikor először küldték nekem, az egyik ismerős küldte a linket, majd a trailerét a játéknak, akkor ott ennyire azért nem hittem volna, hogy ennyire mélyre menő a report chief. Ő a chief. Jó. Note, a chief kell, az melyik? Azt hittem, hogy szimplán így jelölözünk, meg hello. Elkapunk dolgokat. In any case, we're going to need to keep this quiet, even here in the shop. This is not for general consumption. Got it. Ah, Cordell, come in. I want you to meet Detectives Lee and Ferreira, our top investigators working the organized crime beat. Heard about your baptism by fire at the bank the other day. Yeah, log 200 more like that and you'll be a real Averno cop. I don't know, look at him. I think he's got it in his bones. It's good to meet you, Cordell. Your pop was one of my heroes. That'll be all, gentlemen. So, Cordell, it seems your work at the bank the other day turned up a promising lead. We discovered a print on a dropped weapon. It matched someone who wasn't even at the scene. A Mr. Michael Mackenzie, rich guy, lives in a mansion on the north side. Tactical paid him a visit a few minutes ago, but it seems he was tipped off. Soon as they breached, he sped off out the back. We're scrambling an aerial unit to track the vehicle now. Excuse me, sir. Bird is fueled, ready for wheels up in 2. Martinez, this is Officer Cordell. He'll be with you on this operation. A rookie, sir? Is this the right time for... It's the right time for you to obey orders, Flight Officer. Yes, sir. See you up top, Cordell. We gotta move. I authorized you on this mission because I was impressed by your performance at the bank, Cordell. Don't make me regret this decision. Now get up there. Na, motosra jelölők lettük. Volt Heli, hello. Na menj már. És megyünk föl a rendőrségnek tetejére, és... nekem kell Helit vezetni? Ó, a zenék azok kegyetlen jók. This is, igen. Ezzel kell gyorsítani. R. Ja, ez, turn. Vagy nem? Spotlight. Itt van a kézérés, support hívás, igen. Igen, ez. Igen, ezzel lesz spotlightot. És ez a spot... nem. Akkor... nem, igen, ez a hívás továbbra is. Aha. Azt ad, de durva már. És ugye ezzel megyünk tovább. Emelkedünk egy kicsit. És akkor mindig arra megy, ahogy van állítva izé. Suspect vehicle was last seen on Fenwick Intersection 7. Ennyire tudunk fölmenni? Aha. Jó, óvatosan kell körözni izék körül. Nagyobb épületek körül. Oda tudunk szállni. Suspect vehicle was last seen in
Erre fel kéne keresni, erre. Spring. Fenwick, itt lesz valahol. De nem, Flinkwood. Te ott vagyunk. Suspect vehicle last spotted in Litchfield. There he is. Whoa, he is moving. Hawk 12, maintain position behind target vehicle. You know how to work a spotlight? Keep it glued to the perp and call in backup as you need it. Target that vehicle. Igen, abszolút. Ja, először kell ugye követni. You can call in ground support. We need them to catch the suspects. Ez a professzionális kontrolleres játékos. Az le van gyúrva ott előtt teljesen. Szerintem jöhet egy Spike. Suspect vehicle was last seen in Lakoima Bay. Egy cruiser. Focus the light on the suspect before we lose them. Hawk 12 to central aerial pursuit has been terminated. Hawk 12, you are cleared to return to command. Le kell szállni. Meg lett. Not bad, Rook. Not bad at all. Excellent police work, Cordell. Let's hope it gives us something solid to go on before the August gang strikes again. Thank you for playing Precinct. Yeah, enjoy asking for far Rockies. Promise out here. Ennyi volt akkor ez a demo. Ugye ezt is ki tudjátok próbálni bárhol, elméletileg a Steamen letölthető, még nem tudom, hogy holnapig, mert 3 nap van vissza a kampányból a partner oldalon is. Úgyhogy ennyi volt a Precinct, és azt kell, hogy mondjam, hogy engem meggyőzött amúgy, ahhoz képest, hogy nem szeretek kontrollerre játszani, de itt a végén ez a helikopteres dolog, ez elég jól ment. De hát genyó, hát ez egy police szimulátor sztorival. És full egy GTA 1 feelingű game, ami szerintem kurva régóta nem volt itt a piacon. Szerintem toljátok a wishlistet is, aki tudja és szeretné. Tehát a kontroller azt tudja, hogy ajánlott, rá is nyomtam én. Látom, hogy kis jöttem úgy. Úgyhogy ha véletlen kapok hozzá majd a későbbiekbe kulcsot, mindenféleképpen kipróbáljuk. A Zene az... nagyon jó ez a szintes cuccos, igazi kékeknek való. Az a baj, még egyszer kijátszanám, de nincs értelme, ugyanaz lenne a vége. Szóval köszönöm szépen a figyelmet még egyszer, aki még nem tette, azt kövessen be itt a Twitch-en, a névjegyzékben megtaláljátok a YouTube-ot, a TikTokot és az egyéb social platformot, ahol fönt vagyok, és ahol töltök fel tartalmat, megtaláljátok a Discordunkat, ami jelenleg nem túl aktív, de úgy, hogy lesz valami közös játék, vagy hasonló ilyen egyéb cuccos, akkor az ott mindig napra kész lesz. Köszönöm szépen a VOD nézőknek is, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszik az a fajta tartalom, ami a csatornán van, vagy éppen ez a játék, akkor iratkozzatok fel, mert a későbbiekben remélhetőleg lesz belőle. Akár végigjátszás is, mert az az izé, hogy most
annyira elkezdte szólni a fantáziám, hogy ez lehet, hogy ez egy végigjátszós lesz, ha véletlen meglepnek a fejlesztők. Úgyhogy ja, iratkozzatok fel, nyomjatok lájkot, akár diszlájkoljátok, hogyha nem tetszik, írjatok kommentet, osszátok meg másokkal is, hogy van ez a kameszkó is, tehát érdemes ezeket a fejlesztőket támogatni. Egy minimális szinkron ilyen meglátás vagy vélemény, de ugye mivel ez nagyon indie fejlesztő, szerintem egy minimálisat, nagyon érződik a szinkronon az, hogy ilyen felolvasott. Nem annyira beleért. De ez még változott a megjelenésig. Úgyhogy én várom, és mondom, hogy majd találkozunk a következő live videóban. Ja, a YouTube-on a videó leírásban megtaláljátok ugyanazokat a linkeket, amit a Twitch-en is. Ugye itt megtaláljátok a Twitch linket, ahol élőben is követhettek, és nyomhattok egy követést a Twitch-re is. Na de én V-ben voltam, és találkozok a következő videóban, vagy akár streamben. Addig is sziasztok!